Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Koltai Lajos, Kossuth-díjas operatőr, filmrendező. A műsor támogatója a Hold. Meghozzuk a döntést befektetéseiben. Hold.hu. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Kocsonya Zoltán, és köszöntöm az Aréna mai vendégét, Koltai Lajos Kossuth-díjas operatőrt, rendezőt, a Nemzetművészét. Jó napot kívánok! Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Múlt év végén, 2023. novemberében volt a Semmelweis film bemutatója, és január közepén, amikor beszélgetünk, már több mint 250 000-en látták a filmet a magyarországi mozikban. Ezzel nem csak 2023 legnézettebb magyar filmje a Semmelweis, hanem egyúttal az utóbbi 5 év legnézettebb magyar filmje is. Figyeli ezt egy alkotó, nyomon követi ezt? Tulajdonképpen ezek lehetnek úgy a sikermértékegységei egy film esetében? Mindenképpen az lett egy idő után, hogy nézik a filmet. Igen, rendszeresen követtem, mert vagy felhívnak érte, mert közben történt velem egy baleset, ezt lehet, hogy nem. A vállam azok most itt rögtön a bemutató. Igen, a bemutató előtt egy nappal történt, a sajtóvetítésen estem el. És ezzel szoktak felhívni, ez a gyógyszerként, hogy már ennyien, de tegnap pont én telefonáltam az Intercomnak megkérdezni, hogy járunk, és mondták, hogy elképesztő, és hogy hihetetlen. És ha megnézzük, akkor ez ugye 6 hét alatt. Most már 8. hétben vagyunk, 7 hétig voltunk, második helyen voltunk, még most a 3. szóval nem fordult egyáltalán nem fordult el ilyesmi, és hát hallom, hogy ugye csak a szeretet által övezett üzenetek jönnek megállás nélkül, mindenki a filmről beszél gyönyörűen és pozitívan és értően, és szeretettel küldi azt, amit gondol, de rengeteg a szeretet. Valóban ez árad felénk a szeretet most újra. Nem csak amikor csináltuk, hanem most is. Igen? Ez nyilván egy ilyen fontos visszajelzés, de egyúttal ez ahogy én itt próbáltam talán kicsit után kérdezni, hogy ez valahogy a sikermértékegysége vagy mérőszáma is lehet, vagy azért van e tekintetben egy belső mértékegység. Hát és, mindenképpen és bennem van például egy nagyon erős, nagyon kritikusan vagyok magammal, és azt pontosan tudom, hogy milyen filmet csináltunk, és tudom, hogy mi sikerült ebből, és tudom azokat az emberek, akik ezt úgy fogadták, ahogy fogadták. Ez mindig egy nagy mérce, de most egy jó ideje, miután nem nagy a nézettség, sőt átvették a televíziók és mindenféle csatornák a szerepet, hogy ott nézik a filmet, most nem akarok a Netflix vagy ilyenre gondolni, aki egyébként sugározni fogja ezt a filmet is, már megvették, hogy ettől egy kicsit megváltozott mindenre. Igen, ebben eszembe, tehát én még azokban az időben, az előbb beszéltünk éppen a múltról, hát akkor ez egy 1 millió néző volt, az semmi. Az, hogy a Mephistot 40-en megnézték, vagy a Jancsó filmeket. De egyébként is volt már egy ilyen változás, hogy egy kicsit eleve a kultúrafogyasztási szokásaink átalakultak, és aztán gondolom, hogy a Covid időszak, meg a járvány időszak és a pandémia, az még erre rátett egy lapáttal. Hát az előző filmünk, amit a Szabóval csináltunk, az zárójelentét, az pont a pandémiánál született, akkor jött ki. És azt hiszem, hogy 20 000 nézőnél megállt, bezárták a mozikat. Igen. És soha többet nem lehetett kihozni. Már forgalmazni, mert már késő volt hozzá. Úgyhogy effektív befulladt oda. És most azt mondom, hogy most örömmel mérem, mert annyi helyen néznek filmet, és olyan módokon, amit nem lehet követni már lassan. És sajnos nem az is van, hogy ilyen bélyegnagyságú képen ott lágok a falon. Nem, ez egy ilyen bélyegnagyságú képen is megnézik a telefonon. Hát ez nagyon nagy baj, például ez a film is. És egy nagyon sok filmem, most beleértve a Szabó filmeket, de beleértve az olasz filmémet, mint a Zongorista legendája, vagy a Maléna, mert ezek hatalmas vászonra készültek, mert úgy festjük meg a képet, akkorára festjük, amire mi szerettük volna. Tehát óhatatlanul nagyon sok minden elvész mondjuk egy kis képen. Egyszerűen nem látják azt a filmet. És a múltkor volt egy vetítés, pont a Malénából, mert most 2 osztályom is van egy kezdőosztály, amit most vettem. Igen, színművészeti egyetemen, igen. Igen, és a rendező mesterképzéssel, és van egy végzős diplomázó osztály. És megszoktam nekik mutatni ezeket a régieket, amik úgy kimaradtak az életükből. Mindig egy csoda van, és mindig igyekszem, hogy próbáljuk meg olyan méretű vásznon megmutatni, mozú körülmények között, ahogy mi ezt szántuk, mint üzenetet. Mert ha nem ott van, hiába festettem egy gyönyörű képet, ha nem látják a színeit, például rossz színeket látnak, ami egyáltalán ilyen jellemző a filmre. Azt mondta, hogy nem látják megfelelő nagyságba. Csak mondok egy példát, hogy a sorstalanság, amikor csináltam, akkor a Kertész Imre, ahányszor megnéztük a filmet, soha nem lehetett kicsalni a vetítésről. Mert azt mondta, hogy hát én még ezt sem láttam. Hát akkor felült a Magda, a felesége.
És azt mondja, Zsuzsikám, csak meg akarom ölelni magát. Azért most láttam, megnéztem itthon újra a filmet, most vettem észre ezt, meg... Szóval nem, van egy réteg, vagy még egy, meg egy harmadik, egy negyedik réteg, ami nem látható ekkorában. És ez ugyanúgy a része az üzenetnek, ugyanúgy része annak, amit mi szeretnénk ajándékba adni a nézőknek. Itt a 250 000-es nézőszám kapcsán ugye visszajelzésről beszéltünk, de ha jól emlékszem, akkor a Semmelweis filmnek ugye a világpremierje, még a hazai bemutató előtt, az a tengeren túlon volt, ugye Igen. New Yorkban és Los Angelesben, és aztán különböző fesztiválokon is szerepelt a film. Ilyen tekintetben is van már visszajelzés? Mondjuk nemzetközi visszhang is van? Hát amennyiben ott voltunk, az elég jelentős emberek voltak. Én is igyekeztem oda hívni azokat a barátokat, akikkel elég sokáig dolgoztam Amerikában. Rengeteg a jó minőségű ember. Sajnos volt olyan színész, aki nem tudott eljönni, kettő is, a Glenn Close, meg az Andy Garcia, elég jó nevek. Igen. Ők mind a ketten akartak, csak nem tudták megoldani. Se a Jodie Foster nem tudta megoldani. Velük mind dolgoztak. Igen. És kíváncsiak rá. De ott nagyon hamar, az volt a döbbenet, hogy a vetítés után állt a csend, és akkor lassan elkezdtek jönni felém, akkor mindenki úgy jött oda, hogy Lajos, ez hogy van ilyen film? Hogy létezik még egy, ami így mesél egy történetet? Úgy hívom, hogy embermese. Igen. Az embermese, ami még a 100 Pétertől van, aki valamikor rádiózott, és volt egy ilyen műsora, hogy embermesék. És ezt nagyon szeretem használni, mert én is embermeséket mesélek. És ez egy embermese, egy igazi, a Semmelweis történet, egy gyönyörű ember. És hogy ez ilyen precízen megcsinálva, a korban is, ugye orvosilag is kérdőre lehetne vonni a filmet, nem lehet. Minden ott van pontosan, ami volt, ami rendelkezésre állt, akkor ilyen volt, és ezek voltak az eszközök. És az orvosok így néztek ki, és így dolgoztak. Gyakorlatilag nem volt semmiük. Mint kiderült, nem volt a Bécsi kórházban se volt semmi. Pulzust tudták mérni. Hát, ugye 1847. 1847, és az egy évről szól, amikor megszületett a csoda. Úgyhogy nagyon precízen beszél, a karakter fejlődések gyönyörűen végig vannak műve. Nagyon szépek a szereplőink, nagyon szépeket sikerült választani. Megtaláltam ezt a két csodálatos főszereplőt, ami a legnagyobb kérdés volt az elején, hogy fogok Semmelweist találni Magyarországon. Ez egy hosszú folyamat volt? Ez egy hosszú folyamat volt, mert nagyon nehezen volt, még az is fölmerült, hogy külföldről, és volt is rá érdeklődés. De aztán mindig van egy pont, ez bennem a sorstalanságnál is megszületett egyszer, hogy akkor ott arról volt, hogy esetleg angolul forgatásra állítani ponton, hogy abszolút lehetetlen. Lehetetlen, ez egy magyar történet, ezt úgy kell, ahogy van. És itt is az volt, hogy nem lehet más, csak magyar. Egy magyar szereplőkkel. Mint magyar történet, és egy azért nemzetközi hírű orvos, Semmelweis Ignácról beszélünk, ez azért külföldön is úgymond hívószó lehet? Tehát most már igen, lehetnek erre külföldön, mert Semmelweis neve azért ismert. Most már nagyon, most már kezd olyan lenni, hogy rengeteg műsor van róla, külön műsorok vannak, amik ismertetik az életét, azt, hogy mit fedezett, hogy ez milyen jelentős volt. És ezt a Rozivál professzor egyszer felhívta a figyelmemet, aki ezzel foglalkozik, hogy Lajos, te valószínűleg nem tudod, 28 Semmelweis szobor van a világon. És mind a 28 megfelelő helyeken áll, és olyan emberek avatták, hogy csupa magas színvonalú ember avatta föl. És hogy ezt tudni kell. Igen, és most egyre inkább. Azon túl, hogy vannak ezek a próbálkozások, mert voltak a régi magyar próbálkozások, volt amerikai, is megpróbálták mutatni a Semmelweist, hogy teljesen mindegy, teljesen más, mint ami én nem is akartam hasonlítani egyikre se, de ja, volt egy legutóbbi előképe, én nézegettem egyébként, az hogy 52 volt. Az 52-ben ugye a Bánfrigyes rendezte, és Urai Tivadar játszotta. Nem az Urai volt. Nem az Urai volt? Aki játszott a Semmelweist. Nem, az Uraival is volt egy verzió, az volt előtte 38-ban. És azt elhatároztam, hogy semmiképp sem akarok hasonlítani Semmelweistre. Hogy véletlenül is azt az embert keresem, aki hasonlít rá. Igen. Meg nem fog semmit elkövetni. Csak azt, hogy megfelelően kemény, szép, átütő, gyönyörű tekintetű ember legyen. Megfelelően a kornak, úgy felöltöztetve, olyan hajjal, minden, de semmiképp sem hasonlítson rá. És az összes megjelent fotó, amit ismerünk róla, és mindannyian úgy ismerjük, úgy is néz ki, mintha idősebb lenne. A minden fotón úgy néz ki, mint ez egy öreg ember. 29 éves volt, mikor ez a történet játszódik. Igen, 40. És ez soha nem volt ábrázolva, soha nem láttam olyat, hogy itt fiatal volt, itt így nézett ki. Csak azt tudtam, hogy egy átütő szemű, energiával teli, gyönyörű sugárzó ember kell. Nagyon nehéz volt, mert amikor a vecsére rátaláltam,
először nem is gondoltam, hogy ő lehet, mert láttam egy nőklapja fotó valamit, amivel volt egy és hát neki talán kevéssé van filmes múltja, talán kevéssé van. Egy bohém fiú, hogy mit fogok én ezzel csinálni. Csak érdekes volt, hogy Szabó Pistával egyszer beszéltünk, és mondta, hogy én ezt a fiút láttam egy József Attilásban, amit egyedül csináljak. És hogy az nagyon érdekes. Hogy és akkor kezdett jobban érdekelni, jobban megnézni, és egyre többször találkoztam vele. És szerencsére van egy olyan, én az Hegedűs D. Gézával együtt tanítok, úgyhogy az ő színészosztály és az én rendezőim együtt működnek, és együtt próbálunk. És ők meg sokat dolgoznak együtt egyébként is. És hát ő volt a tanár. Igen. És bejött ott voltam egyik nap, mert úgy vannak, hogy a Hegedűs D., meg a Kisvigyánszki viszik azt az osztályt, és bejött megnézni egy próbát, és én is ott voltam véletlenül, mint a rendezőosztálynak az osztályfőnök. És bejött, és ő is meglepődött, hogy ott vagyok, mert ez egy ilyen váratlan találkozás volt, és azt tudtam, hogy na most egyetlen egy dolgom van ma este, hogy őt kell megnéznem úgy, ahogy én ezt gondolom. És egész este csak őt néztem. Ő nem vette észre, hogy nem a darabot nézte, hanem csak őt, hogy ő hogy reagál dolgokra. És aztán úgy kezdtem a fejét is megszokni, hogy mit lehet vele csinálni. Tudtuk, hogy nem lehet őket, szó nincs róla. Azt ő is tudta, hogy itt meg kell változtatni alapvetően. Azt olyan finoman megértette az első beszélgetésben, hogy neki súlyt is kell veszteni. És elkezdett rögtön fogyni úgy magát, de nagyon szépen fogyott le. Nagyon számított, hogy úgy néz ki, ahogy kéne. És egyszer csak volt egy pillanat, amikor úgy kezdtem közel lenni az a pillanat, hogy döntkésre hoz, de közben jött a lány. Ugyanez a probléma a Katicánál. Nagy Katica. Hogy ez aki hát fantasztikus lett, és mind a ketten képviselték ezt a rendkívül magas színvonalat színészet. De kellett hozzá a mi viszonyunk, ami szeretetteljes viszonyunk, és hogy hit alapon dolgoztunk végig. Hittek nekem, és én is hittem neki, hogy meg tudják csinálni, és meg azt hitték el, amit kérek tőlük, és ahogy kérem tőlük. Úgyhogy egymást vezetve vittük végig a dolgot, de állandóan kérdeztük egymást, semmilyen mondat nem született annélkül, hogy meg ne beszéltük volna. Halálpontosan, hogy ott annak minek kell megszületni. Ráadásul össze-vissza forgattuk a filmet. Csak hogy tudják, mert ez a hallgatóknak is érdeke, hogy a film legvégét, a tárgyalás minden, az anatómián, mert hogy úgy alakult, hogy akkor kaptuk meg nyára, azzal kezdtük a film utolsó jelenetével a forgatást, és a legelső jelenet, ez a lány jön az utcán, az a film utolsó forgatási napja. Igen. Szóval így, ezért mondom, és közben mondta is nekem ez a filmkészítés sajátos. Tanár úr, mi lesz itt, hogy leszünk majd? Nem nagyon lehet építkezni a hol vagyunk történet érzelmileg, meg hol tartunk ott, ő hol van éppen belülről. És ezt mindig állandóan meg kellett beszélnünk és megegyezni, hogy hol tartunk. És akkor kiderült, és ezt akartam még befejezni, hogy egyszer csak világos lett, hogy csak ők lehetnek, és úgy néz ki, mint egy csomó beszélgetés volt, ahol nagyon figyeltem őket, hogy itt vannak a kiválasztott. Hogy ez mindig eljön ez a pillanat, és borzasztó nehéz vele megbarátkozni, hogy megvan, hogy jó-e, hogy megfelel, hogy jól döntöttem el. És egyszer csak ott ültek velem szembe, és azt mondtam, hogy nem is lehetnek mások. Eljutottam arra pontra, hogy egyszer csak azt mondtam, hogy akkor lenne ennek egy ünnepélyes pillanat, hogy ezt bejelentem, mert ezt annak tartom. Ha az ember egy ekkora szerepet megkap, mind a ketten, akkor az egy ünnep. És nagypéntekre raktam, hogy ez... Igen, szerintem nagypénteken fogunk találkozni. Alig voltak benn már a stúdióban. És bejöttek, és azt mondtam, hogy na minden pillanat eljön egyszer. Most itt van, és ez az a pillanat. És most meg kell, hogy mondjam nektek, hogy ti vagytok a kiválasztott. Ti ketten fogjátok át. Hát azt éreztem, hogy a Miklós egy nagyon picit számított erre, a Katica nagyon bizonytalan volt, hogy ez a mondat megszületik tőle. Úgyhogy ki lett mondva, és akkor ott volt egy gyönyörű pillanat, mert mondtam, hogy csináljunk egy próbát, ami nem próba a jelenet, csak egy kicsit legyünk így most együtt. És behozott a ruhatervezőnk, a Szakács Györgyi, akit nagyon szeretek, és dolgoztunk sokszor együtt. Neki rengeteg fantasztikus ruhája van titokban, és hajátgyűjtemény. És megjelent egy öltönnyel, és azt mondta, hogy te. Én ezt behoztam, nézzük meg ezt. Én szerintem ez ilyesmi. Ilyenbe éltek akkor annak idején. És ráadtuk a Miklós, hogy ott állt a Semmelweis színház. Te jó Isten, hogy annyira volt az egész testében ezzel a ruhával, annak még darabokban volt a ruha belül, tehát canaszét volt tépve a bér, és meg kellett csinálni, de kívülről ott volt a formája, minősége, gyönyörű. És akkor mondtam, hogy menjünk egy kicsit beszélgetni, vedd le, az azt mondta tanár úr, hadd ne vegyem le.
Annyira jól érzem magam, olyan jó, annyira összefog, és annyira magaménak érzem, hogy nem vettük le. És akkor a Katicára is megpróbáltunk egy ilyen nővérőt, végül is egész filmben abban van, hogy az hogy néz ki egyáltalán rajta, hogy tévedünk-e, hogyha egy olyan fityulát rakunk például a fejére. És hát most ki kellett választani, hogy mi az, ami a legjobban illik hozzá, és azt az egyéniséget hordozza, ami ő. Mert neki volt egy csomó olyan tulajdonság, amit már nekem kellett megváltoztatni. És ebben meg is egyeztünk, hogy van egy csomó dolog, amit ő már elfelejtett, és akkor elő kellett ráncigálni a múltból, és ez megjött, és egyszer csak elkezdett működni között. Szóval nagyszerű kémia volt, és a mai napig olyan szeretetbe élünk, hogy az ilyet tegnap beszéltem. Ahogy megtudtam a számot, amit már az előbb mondtál, akkor azonnal felhívtam, ez az első, hogy felhívtam ide kettőjüket, hogy képzeljétek el, hogy itt tartunk. Mert ez a mérce, igen, ez egy nagy mérce nekik is. Hogy mennek, most helyettem is miután én sérültem ezzel a vállammal, nem tudtam menni. Mindenhova mentek helyettem. Igen, tehát közönség találkozókra, igen. És hát olyan szeretet van bennük, és olyan tisztelet a film iránt, azon túl, hogy rettenetesen örülnek annak, hogy ebben részt vehettek. Ez tényleg egy ünnep tulajdonképpen, hogy ezt a filmet, amit mi ilyen szeretettel adtunk és készített, az most kell az ember. Mert mindig ez a kérdés, hogy értelmezol valamit, de hogy kell-e a közönségnek. És ez a filmkészítés azért, ugye ez most rendre előkerül már a szeretet és a hit. A szeretet és a hit rendre kerül, hogy ez nagyon fontos. Tehát ez az záloga annak, hogy sikerüljön egy közös munka. Hát nekem az egymásban való hit, meg egyáltalán ez egy ilyen bizalmi kérdés. Igen, hát én így nőttem fel, ilyen óbudai srác vagyok, itt ugye jó helyen vagyunk most. Igen. És így nőttem fel szeretetben otthon, és ez az alapja annak, amikor valakihez közeledem, és így közelednek hozzám is egyébként. És ez Amerikában is így volt. Hogy ez meg volt? Olyan... Éppen ezt akartam kérdezni. Hát nemzetközi sztárokkal, világsztárokkal dolgozott együtt. Meryl Streep-től Shirley MacLaine-en keresztül. Nagyon sokakkal. És mindig megteremthető ez a bizalmi viszony, vagy ez a bizalmi alapú munka. Szerencsém volt, mert tudod, ez kiderült, hogy nem baj, tegezlek, ugye? Nem. Hogy valahogy kiderült mindig, hogy van ez a viszony. Hogy például észrevettem, a Robert Duvall egy elég jó név, hogy beszéljünk róla, vagy akár a Shirley, vagy akár a Meryl Streep, mindenkinél, hogy megfigyeltem egy idő után, hogy figyelnek engem. Szóval annak az alapja, hogy mi aztán olyan nagyon közel kerülünk egymáshoz, és meg akar neked felelni, és egyáltalán elhiszi azt, amit kérsz tőle, és meg akarja valósítani. Ez most világítás, bármi pozíció, hogy ami neked jobb például egy képben. Hogy figyelik azt, hogy egyszer észrevettem, hogy a Duvall a jó példa, Floridában forgattunk egy nagyon szép filmet a Shirley MacLaine-nel, a Robert Duvall-al és a Richard Harris, az öregekről szól egy gyönyörű történet az öregkorról, és hogy az öregkor annak ellenére, hogy a kimenetnek az ajtaja, mégiscsak vannak dolgok, amik működnek kémikailag közöttünk, akár a szerelem is. Tehát jogunk van sok csomó dolog. És hát 3 ilyen zsenivel mentünk, és a Duvall egy nagyon nehéz pali, nagyon nehéz. A rendező, ez egy nő volt, az majdnem belehalt az együtt dolgozásban, mert olyan nehéz volt vele. És akkor egyszer egy moziba dolgoztunk Floridában, és látom, hogy a Duvall ott ül a páholyban. És már mindenki kiment, mikor én világítok, akkor minden színész visszamegy a saját rélére érni a magára. A kis lakókocsijába gondolom. És eszik, olvas, vagy törődik a jövőjével. És nézd, hogy mindig ott ül. És később jöttem rá, hogy ez engem figyelt, hogy én hogy végzem a dolgomat. Mert ha úgy, ahogy ő erről gondolkodik, akkor úgy fog velem bánni, és megtörtént. Mentem hozzá kérni valamit, és azt mondta nekem, hogy ezt most kikéri. Te vagy a rendező, mondom, hogy én. Azt mondja, akkor megcsinálom. És tudom, hogy ennek ez volt a titka, hogy látta, hogy végzem a dolgomat, hogy elég szenvedéllyel vagyok-e jelen a saját dolgomba, ahogy ő gondolja a színját. És egy hasonló történet lehetett egyébként, olvastam valahol Sean Conneryvel, és aki aztán, aki ugye azt mondják, hogy egy kellemetlen és viszonylag gondok figura, és aztán mégis egy üveg pezsgőt küldött Édes Lajosomnak felirattal. Úgy van, ez egyszer kicsit de vele összekülönböztünk majd egy kicsit, mert ő azt akarta, hogy én még inkább a motorja legyek ennek az egész, ugyanis aki rendezte a filmet, az egy galéria tulajdonos volt New Yorkban, modern galéria tulajdonos. Rettenetesen gazdag ember volt. És attól, hogy a gazdagsága miatt, hogy adták el ezeket a moderneket milliókért, dollárba persze. És kapcsolatot épített a stúdiókkal, és előbb-utóbb ez csak odaállhatott elejük, hogy ő csinálna filmet, és kapott egy filmet. Ez már a második film.
és nagyon nem Sánkor végig nem szerette, nem érdekelte őt egyáltalán ez a pacán. És inkább velem dolgozott, és egyszer volt egy, hogy miért nem megyünk még gyorsabban, volt egy kis összetűzé. És mondta nekem, mondom, hogy mi a bajod velem, mert ugye senki nem mer elé állni, a Sean elé kérdezni. Én meg odaálltam. És mondtam, hogy mi a probléma, hallom, hogy dehogy ki mondta, dehogy állati ideges volt, hogy valaki mondta nekem. És mondtam, hogy mi a probléma, az a probléma, hogy nem megyünk elég gyorsan, mert ő el akart menni golfozni a barátaival. Ez volt a titka az egész. Egy elképesztő a pacák egyébként, amit mindent elér, amit akar, elért szegény. Aztán, és akkor átott előttem, és mondta, hogy nem, ő azt akarom, hogy te legyél a motor, én mondom, miért most ki csinálja? Hát ez az ember, aki csinálta, a rendező, ő hagyta, én minden nap megcsináltam a snitlistát, hogy mit fogunk forgatni, hogyan is, és ő csak azt mondta, hogy jó, persze, ez jó. Hát persze, mert szépen átgondolva megcsináltam. És mondom, hogy én csinálom most is, igen, de még inkább neked kéne, mondta Sean. És mondom, hát ez sem, és akkor ettől, hogy ott volt ez, hogy valaki elé mert állni, és egyáltalán kérdést feltenni neki. Egyszer elkezdett velem másképp gondolkozni, és attól kezdve minden muszteren, amikor nézzük vissza az anyagot, este akkor egymás mellett ültünk, ott volt a szállodában, építettek egy mozit nekünk, mert utána Los Angelesből jött vissza az anyag Floridába. És ott ült a Sean Connery, én, aztán a rendező, aztán a vágó, így ültünk végig minden. És ezt összebarátkoztunk, és a végén, mikor a legutolsó nap volt, és egy ilyen nehéz jelenet volt, és 4 kamerával forgattuk, hogy biztos legyen én. A végén odajött hozzám, és azt mondta, hogy akarsz még valamit. És mondtam, hogy nem, meg vagyunk, mind a 4 kamerának jó, nem. Azt mondja, akkor szállsz vissza. Akkor találtam meg az öltözőmbe, az én helyemen, hogy oda volt téve a pezsgő, az ő fotójával együtt ezzel a felirakkal, hogy én drága Lajosom. És el se búcsúzott a rendezőt. Azt is meg. Szóval elképesztő, de én átéltem mindenki, Susan Sarandonnal volt egy gyönyörű történet. Egészen meleg és csoda történet. Hogy ott is erről szólt, a mi kettőnk viszonyáról volt egy jelenet. Hát elmondom. Hát igen, meg ugye az jutott eszembe, csak úgy zárójelbe, hogy közbevágjak bután, hogy azért az operatőrnek egy nagyon bensőséges kapcsolata van a színészekkel. Hát egészen a kamerával, a közeliben, egy közeli képkivágásban, hát ő van a legközvetlenebb kapcsolatban. Csak ma is még azt mondta, hogy nekünk egy nagyon különös viszony van vele kapcsolatban, hogy én teljesen meg tudok neked nyílni. Ha olyan szimpátiában vagyunk, mint abban voltunk, és szereted, akkor én teljesen oda tudom magam adni. Kinyitom a testemet is. Teljes egész szép. Volt ez a szembenézős dolog, amit csináltunk a Márgyulával sokáig, hogy belenézettük a kamerába, Mari ezt nagyon tudta csinálni. És az a pillanat, amikor a kamerában... Pedig ez nem szokás. Ez nem szokás. És ez egy pörére vetköztetés volt, szó szerint. A hosszan kamerában nézés, és abból mondod a monológodat, az azt jelenti, hogy közben teljes mértékig feltárod magad a kamera előtt. Sőt, hát azért az operatőröknek a többsége szerintem, majd kijavítasz, hogyha nem így van, talán óckodik is a nagyon közéliektől, nem? Igen, hát itt most, ha a szemelve ezt látod, akkor tele van elképesztő közeliken, nagyon kellettek nekünk. Az egy beszélgetési. De hogy ez a korábbi filmekre is mind jellemző volt. Én nagyon szeretem, nagyon közel vagy, csak sőt, volt egy kommunikáció ezével is, a Branderrel, a kezemet nézte, mindig ott csináltam, hogy azt csináltam, hogy jöjjön még közelebb, mint ahol van. Láttam, hogy most van az a pillanat, hogy én már nem tudok közelebb menni, de ő még igen. És az látszott, hogy borzasztóan jól esik neki. Azon túl, hogy elképesztő pillanatok születtek ilyenkor. Ez a Susan Sarandon közeliét, még meséljük el. Az csuda volt. Az egyik legszebb film, amit Amerikában csináltam. White Palace volt a címe, az a fehér palota, ami St. Louisba ugyanaz, mint a Burger King. Szóval ugyanaz, mint ha megbenni a Burger. És volt egy jelenet egy idő után, ez egy Louis Mandoki nevű ember volt, akinek magyar gyökerei voltak, ez az első amerikai filmem, ez a második, bocsánat, mert először találkoztunk, Mexikóba forgattuk az első filmet, még Liv Ullmannnal, ilyen szerepel, egy csodálat szép film volt, és ez megcsinálta nekünk Hollywoodba, ez a film a kaput, és így megkaptuk ezt a White Palace-t, ez egy gyönyörű stúdiófilm volt. És a Mandoki teljesen rám támaszkodott vele a rendezők, mindent tőlem kérdezett mindig, rengeteget segítettem neki, és emiatt a producer észrevettek, egy fantasztikus producer, sajnos már nem él. Ezt nem mondom el, hogy milyen tanulsága van a halálának, de a filmes tanulsága van, hogy lehet egyszerre szívinfarktust és diabetikus infarktust kapni. 40 éves.
És azt mondta nekem, hogy te Lajos, te annyit segítesz a rendező, annyi van a vállalat, én vagyok a kamera mögött, mert ragaszkodott hozzá, mert az megint csak az a kontroll, amiben én fölnőttem végig, hogy én voltam mindig a kamera mögött. Kint ez egy foglalkozás, kamera operatornek hívják. Ezért állandóan én láttam a legjobban a színészet, hogy megszületik valami, vagy nem. Ez nekem egy óriási iskola volt. És azt mondta, hogy vegyünk föl egy kamera operatort, mert túl sok a dolga, hogy az, és hát átvette egy pacák, aki állandóan panaszkodott rám, hogy akkor te egy maximalista, hogy semmi nem jó neki. Hát akkor azt kérem csak, hogy legalább a színészt a képbe tartsd. Semmit. Én meg tudom csinálni, átveszem tőled, és megcsinálom akármilyen mozgást, mert hát a Dérinél hol van egy jó példa. Hát olyan a nyakatekert, olyan őrületes mozgások voltak, hogy úgy hajtottam végre, hogy nem gyönyörűséges mai nap. Ez nekem nem probléma. Így nőttünk fel, ez volt az iskolán. Bejött, és ez egy nagyon intim pillanat volt a filmben, és történt itt osztálykülönbségről és korkülönbségről van szó két ember között. A Susan azért idős. James Spader játszott egyébként a fiú. És egy olyan pillanat, amikor még meg akarják tudni egymástól, hogy egyáltalán érdeklik-e, van-e még ebben a kapcsolatban valami, vagy nincs. És hogy megmenthető, vagy nem, és megpróbálja őszintén megkérdezni a fiút, hogy de mi azért ugye együtt. Hogy ez, és oda jött a Mandoki, hogy mit mondjak neki? És akkor mondtam, hogy hazudjon, mert biztos, hogy hazudik. Nem meri azt mondani, hogy nem, de megpróbál hazudni, hogy igen. És ez egy nagyon intim, nagyon nehezen eljátszott pillanat, és ilyenkor, amikor egymást nézi a két szereplő, akkor olyan közel néz a kamerához, hogy lássa, ott van mögötte a szereplő is, a lehető legközel, hogy tulajdonképpen az operatőrt látja, aki néz a kamerába, akkor is, ha be van csukva a szeme, mert én jobb szemes vagyok például. És bejött a Susan Sarandon, ezt csinálja, és azt mondta, hogy ez egy borzasztó érzékenyen, nagyon nehéz, de csináljuk persze, és ott ült ez a pacák, akik lett választva helyett, hogy jöjjön a kamerá. És azt mondta a Susan, hogy elnézést kérek, én ennek az embernek nem tudom ezt mondani, csak ha Lajos ülött. Hogy a Lajos szemét becsukott szemmel akarja látni. Az én arcomat akar, ez a lényeg. Na most ez egy akkora dolog egyszerűen. Ez arra a legnagyobb válaszom neked, hogy mi az, hogy ilyen viszonyba kerülni valakivel. De láttam őt is, hogy figyelte, hogy mit csinálok, amikor világítom a legszebb szerelményeletet a filmbe. Ott állt sokáig mögöttem. És néztem, és akkor azt mondta, megfordultam, és látta, hogy észrevettem, hogy ott van. Akkor azt mondta, na egyet akarok neked mondani. Én az életem végéig bízom benne. Beszéltünk már a film szereplőinek a kiválasztásáról, de én nézegettem itt most dátumokat, és ennek kapcsán azért hát ilyen nem filmes világban dolgozó laikusként is azt látja az ember, hogy azért igencsak hosszú és olykor rögös út vezet el egy filmig. Mondhatjuk az első forgatási nap első csapójáig. Mondom ezt azért is, mert például az előző rendezőként jegyzett film az Este volt, a 2007 a dátuma, és eltelt 15 év, jó 15 év a következő filmig, a Semmelweisig. Mivel telt ez az idő? Hát ezt nagyon sokan kérdezték, hogy lehet bírni ezt az időszakot. És megállás nélkül filmre készültem. Én rengeteg ajánlatot kaptam Amerikából is, itthonról kevésbé, de Amerikából rengeteget, mert volt egy képviseletem, akik állandóan ezzel foglalkoztak. És nyomot hagyott az Este természetesen, mint ahogy a Sorstalanság is, végig is. Sorstalanság vitt el engem Amerikába. Azután de kerestek ott 2 év telt el csak, ugye? Igen, és ez nagyon hamar jött, váratlanul, mert beleszerettek a Sorstalanságba, és amikor megnézték egy New York-i moziba, ezt tőlük tudom, akkor már mesélték, ez a producer volt, meg a Michael Cunningham, aki egy igen ismert név, ő írta az órákat, a híres órák. Ő írta ennek a forgatókönyvét az Estének. És elmentek egy ilyen pici moziba nyilván, ahol művész moziba, ahol játszottak, és ők mesélték, csak nekem ez jó eső érzés, mert elmondani újra, meg újra, hogy utána általában ugráltak az utcán, és mondták, hogy megvan a rendezőnk, hogy olyan fajta embert kerestek, ez érdekes dolog, ahol felfedezik azt, hogy te hogy látod az embert, vagy hogy szereted az embert. Ez volt egyébként a Jodie-val is, meg volt a Jodie Foster is, meg volt, hogy nézte a filmjeimet, és azt mondta, hogy olyan embert akarok operatőrnek, aki így látja az embert, így tudja világítani, így tudja szeretni az embert. És észrevem, hogy ez egy nagyon érdekes érzékenység, és a Jodie-ban megvolt, hogy ez fölfedez, és akkor kezdett érdeklődni utánam, hogy ki ez az ember, és éppen ott volt a fővilágosítóm, akivel Amerikában dolgoztam éveken át.
És állandóan rólam, hogy mondjál még valamit a Lajosról, mondjál még valamit, mondjál. És egyszer csak ott ültünk a Sunset Boulevardon, én ültem egy pár kávéházba, és belépett a Jodie Foster, aki nézett, és azt mondta, ja, hogy te vagy akkor, én vagyok akkor. És akkor leültünk, és Isten beszélgettünk. És lett belőle egy film, ez a Home for the Holidays, ez a haza ünnepekre, a Holly Hunter, szintén világsztárokkal, Anne Bancroft-tal. Igen. Egy csodálatos szereposztás, hogy csodálatos volt. Nagyon, nagyon jól dolgoztunk együtt. Szóval, igen, nagyon, nagyon nehéz idő volt, de én állandóan filmforgatókönyvet olvastam, szereposztoztam, és soha nem született meg semmi. Rengeteg könyv van nálam most, de halomba áll, amiket akkor végig volt egy író, például New York most is megvan, sőt, most ott volt a vetítésen, és látta a Samuel West, és nagyon boldog volt vele. Most is írt nekem könyvet. Mindig kapok tőle, majdnem minden évben egy új könyv, nagyon jól ír egyébként, csak nem valósulnak meg. Általában vagy színészt nem tudunk rá szerezni, mert a színész hozza a pénzt is, hát ezt mindenki tudja, hogy nem tudtunk olyan megfelelő ember. És most, hogy kint voltam Los Angelesben, és az is ott volt ezen a vetítésen, ő New Yorkban volt, bocsánat, oda küldött egy produceret Los Angelesbe, a szállodába hozzám, aki foglalkozik az egyik filmünkkel, amit együtt szeretnénk meg. Egy nagyon szép történet. Ez a Thomas Wolfe nevű amerikai írónak az élettörténete, aki egy Fitzgerald nagyságrendű pari volt, és nagyon egy zseni volt, csak ezt egy nő fedezte föl, és ebből lett egyszerűen egy hajón egy véletlen találkozás. Egy gyönyörű történet, és a tehetségről szól az élet. Aztán el is ment, 37 évesen el is búcsúzott a világtól. És ezt nagyon szeretnénk megcsinálni. Most oda küldött valakit, aki még mindig foglalkozik azzal, hogy a megfelelő ember legyen olyan színé, akire majd pénzt is tudunk szerezni. Én már találkoztam is londoni szállodában olyan emberek, olyan nagyszerű színész, aki játszhatná a terepet, és el is játszottam, hogy nem tudtuk meg finanszírozni. Ez nagyon sok telefonbeszélgetés, nagyon sok utazás, és nagyon sok egyeztetés. Hogy ez olyan, amikor úgy szerepelsz Magyarországról, szerepelsz, és téged hallgatnak egy telefonon, az azt jelenti, hogy te, mint színész, egy monológot mondasz. Mert azt várják tőled, hogy mondd el, hogy mit akarsz csinálni. Ez volt történt, az este jó példa, azt mondjam. Ültek 6-an New Yorkban, és én egyedül Budapesten. És ennyit lehetett hallani, mikor mondtam, hogy mit, azt mondja Lajos, mondtam, elkezdtem mondani, hogy mit akar. Egy lehet hallani, hogy aha, mondjuk úgy 5-6 percenként valaki azt mondja, aha. És erre azt mondják, hogy na, hát egy ilyen történet érdekelne minket, mondták a végén. De ez azt jelenti, hogy a rendezőnek is úgymond el kell adnia szó szerint saját magát, a olyan, filmjét, mint, a hogy történetét? Monológ, hogy a vége taps legyen. Igenis, szerepelni kell, el kell csábítanom őket szó szerint. Azzal, amit én gondolok, hogy lehet ezt a filmet megcsinálni. És azt mondták, hogy na, egy ilyen filmre lehet kíváncsiak lenni. De kik játszanák? Mert ugye azt is, most erre fel voltam készülve, hogy most hogy jönnek, hogy akkor ki, és mondtam szólva Vanessa Redgrave-től a Meryl Streepig minden, mind meg is lettek. Igen. És azt mondták, hogy Lajos, hát azt mondja, hogy hát akkor mi ugyanazt a könyvet olvassuk. Tudod, van ez a We are the same page, mondja az angol, hogy ugyanazt azon az oldalon vagyunk, hogy hát ez hihetetlen. És akkor mondja, hogy mégis, mikor látunk, de akkor nem mondják meg neked, hogy tetszett, vagy jó voltál, hanem a menedzserettel beszélnek, aki majd fölhív, hogy te ezeknek tetszettél. Ez egy ilyen játék, egy elképesztő játék egyébként. És akkor kiderült, hogy nagyon hamar szeretnénk, hogy Kim legyek, mert eldöntötték rögtön, hogy én legyek. És akkor leszálltam a repülővel, hiszem, hogy a repülő út alatt, míg mentem be a szállodába, az alatt dőlt el, hogy én vagyok a rendező most már biztosan. És akkor elmentünk másnap már helyszínre, vittek át, mutattak valamit, hogy volt ez a film többször elkészült volna, de egyszer se készült el, úgy, ahogy nekem a másik filmjeim, amiről most kérdeztél. Hogy vannak, úgy mennek, gördülnek, mennek előre, megint előjön egy régi dolog, most is olyasmi vagy, hogy próbálok valamit előhozni megint a mélyből, amit nagyon szeretnék csinálni, de még ezt nem kérdeztem. Majd erről beszélünk, csak még a Semmelweis filmre mindig visszatérünk, mert hát azért mégiscsak ez az aktuális, hogy a Semmelweis-nél is hosszú, rögös volt ez itt az út, hogy egyáltalán hogy jött az ötlet? Egyáltalán úgy, hogy a Lajos Tamás hívott föl, a producer, igen, hogy van itt egy könyv, hogy rendezőt keres. És hirtelen nem sem tudom, hogy mégis mi ez. És mondja, hogy Semmelweis. És egy pillanatra hogy meglepődtem, hogy Semmelweis, mit csinálok én a Semmelweis-szel? Hogy lesz, és eszembe jutott rögtön hogy a boncolás jelent, meg egyebek, hogy ott egyáltalán egy olyan világ volt, hogy és azt mondta, hogy csak azt akarja tudni, hogy engem érdekel, egyáltalán elolvasnám-e. És mondta, hogy persze, hogy elolvasom. És elolvastam, és emlékszem, hogy visszahívtam viccelve
hogy baj van. És azt mondtam, mi a baj? Nagyon tetszik az a baj. Hát ez miért baj, ez nekünk a legnagyobb öröm, hogy neked tetszik. Mondom, hogy igen, ez nagyon tetszik, meg vagyok lepve. Az volt a meglepetés, hogy én rengeteg könyvet olvasok, az amerikaiakat ideértve, hogy általában nem megfelelőek a forgatókönyvek, nagyon, nagyon nehéz jó forgatókönyvet írni. És már a dialógusoknál, és általában a dialógusoknál dől el, hogy ez igen vagy nem. A dialógus megírása a legnagyobb feladat, és alig tudják. Amerikában nagyon értenek hozzá, de ott is rengeteg a silány dolog. És Magyarországon a legnagyobb probléma volt dialógust írni, és egyáltalán megtanulni a forgatókönyvírás. Hát talán ugye ennek van egy ilyen évtizedes hagyománya, hogy a szerzői filmek domináltak, ugye a filmrendezők írták saját maguk a forgatókönyveket, igen. És nem biztos, hogy egy még olyan jó filmrendező egyúttal jó forgatókönyvíró is. Igen, de ebben azért már itthon is van változás, hiszen most azért Andy Vajnával talán elkezdődött az, hogy forgatókönyv fejlesztés van, tehát van egy folyamatos építkezés a forgatókönyv készítésben is. És arra, hogy amit Amerikában mondanak, hogy a könyvnek nincs, hát a forgatókönyv az alapja minden, ha nem jó, akkor felejtsük el az egész. Ne is kezdjük el. És képzeld, hogy megtanultak, és itt a Maruszki Balázs, aki ezt írta, meg a Goda Kriszt, akik kezdték ezt együtt, aztán a Balázs csinálta tovább, megtanultak dialógus. Olyan jó volt megírva, hogy én teljesen megmondom, hogy te jó Isten, hogy ez egy ilyen minőségi íre, hogy hát akkor én ezt mindenképpen, aztán megbarátkoztam, hogy Semmelweis, és akkor mondtam a Tamásnak, hogy ez engem nagyon érdekes, nagyon gyorsan találkoztunk, és nagyon gyorsan eldőlt, hogy akkor én lennék, mert hogy most már nincs folytatás, csak akkor az írókkal, ha van rendező, aki megmondja, hogy mit szeretne. És találkoztam velük, és elmondtam, hogy mit szeretnék, azon túl, hogy tökéletesen egyetértettem az, ami le volt írva, és csak kértem bizonyos dolgokat, és ezt mind megcsinálták még hozzá nagyon jól. Az elsősorban a Semmelweist érintette. A Semmelweist szerettem volna még szélsőségesebbre csinálni, mert ugye ő eléggé az volt, hogy mert az érdekes mondjuk a nézőnek meg a személyiségének is az, hogy hogyan tudott mindenféle irányba elmenni, gondolkodni, tevékeny lenni, szimpatikus lenni, szeretni, mindennel szeretni is szeretett, ugye itt is a szeret, de ő betegeit szerettek elsősorban, amíg ez a nő meg nem jelenik az életében, ami egy jó találmány volt, mert nagyon kellett nekünk valaki, aki... Hát ez a fikciós szál. Hát igen, mert hogy kell egy ilyen ember mindig, akit egyszer csak azt mondja, hogy de jó Isten, ez az ember, még ez is, ezek mellett, amin átment azzal a tudatossággal, szívósággal, akadályokkal, ahogy végigcsinálta az életét, hogy közben még azzal is tudott foglalkozni egy pillanatra, hogy megérinti őt egyáltalán, az a legszebb dolog, mint a szerelem például. És az is olyan furcsán indul, mert ugye, hogy nem tudod, hogy ez is igazán szereti, vagy csak éppen beleesett ebbe a helyzetbe, de mégiscsak látod, hogy valami gyökeresen kezd valami változni, és ez a nő elég érdekes hozzá, sőt, a Katica fantasztikus hozzá, hogy kezdi magára föl, figyelj, pedig az elején egy megszeppent kis madár, egy senki, amikor oda ment, hát őt végül is kirakták arról a helyről valóban a bábaképzőbe, és oda került. És az elején a nullán van, mert ezt a legkevésbé érdekli az, hogy ki van körülötte, csak az ügyért, csak az ügy. És ez a szép benne, hogy tényleg ezt az ügyet szolgálja, hogy minden áron meg akarta tudni, hogy mi az oka annak, hogy ennyien halnak meg, és hogy naponta halnak meg, és tömegével. És akkor ő miután egy olyan embertől tanult, például boncolni, mert ezt azért kevesen tudták, és ebben a kórházban az Allgemeine Krankenhaus volt a Bécs közepén. Itt nem nagyon boncoltak, csak ők, ezen az osztályon igazán. Nem is nagyon ismerték, de akitől ő tanult egy német, az 30 000 boncolt. És nagyon megtanulta tőle, és a szenvedélyt is megtanult tőle, hogy ezt így kell csinálni, hogyha meg akarod tudni az igazságot, az ott nagyon mélyen bent van valahol. Oda be kell jutni, és meg kell nézni, hogy mi a baj. És ezt minden áron véget tudta hajtani. És ebbe kérlelhetetlen volt, és ez nagyon-nagyon szép. De mondom, hogy nagyon szép, hogy közben még ilyen finom emberi tulajdonságok, amik úgy járulékosak csak a dologba, egyszer csak megkezdenek, megnőnek, és erősek lesznek. És nem az, hogy uralkodni, egy pillanatra se uralkodik. Egyik se, csak bejön a többi mellé ugyanazzal az erővel. És az szép. Ha megnézzük, vagy visszagondolunk a forgatásnak a napjaira, akkor a rendező, aki egyébként operatőr, ilyenkor el tudja választani azt, hogy most nem ő az operatőr? Én végig úgy vagyok, és tudod, itt a legtöbb problémán is voltam úgy alkalmazva nagyon sokszor az életemben, Amerikában is, hogy ha a rendező vizuálisan nem elég erős, akkor hívnak egy erős operatőrt mellé. Ez így van, mai napig, hogy beraknak mellé, aki majd vizuálisan megtámogatja a dolgot, és akkor megnő az a dolog, ami úgy meg van írva, de nem igazán erős, de hogy
képződik köré egy nagyon szép világ, vizuálisan, amit teljesen mozi hatása van. Ezt Magyarországon is sokat csináltuk, én is. És így hívták akkor, emlékszel, hogy úgy tettek, hogy operatőr uralom van Magyarországon. Ez nagyon sokáig így volt. Ez ezért volt, mert erre engedélyt kaptunk, meg voltunk rá hívva. Azt kell, hogy mondjam, hogy ezt várták tőlünk. Hát meg azért volt egy olyan operatőri iskola Magyarországon a 60-as, 70-es olyanok években. voltak az operatőr, így van. És én itt ezt már a sorstalanságnál is úgy csináltam, hogy az esténél is, hogy én a képben is benne vagyok, nagyon erősen pontosan mondom, hogy mi látok mindent, a fényben is látok mindent, amit csinál. Nagyon is szerencsém volt. Ő volt az operatőr most. Ő volt az operatőr, mert a Zárójelentés című Szabó filmben, ahol én voltam az operatőr, én kértem, ezt digitálisan mentünk, és nekem ez volt az első digitális filmem. Ő nagyon érti ezt a technikát, minden ízét, és minden tud róla, és kértem, hogy ott segítsen nekem. Tehát ő ilyen második kamerám volt, és nagyon, nagyon szépen segített nekem azokban a pillanatokban, mikor kellett, és összejöttünk, úgy kezdtük megkedvelni egymást. Nekem mindig tetszett, amit ő csinál, de hogy úgy kezdtünk, ilyen barátok kezdtünk lenni, és többet voltunk együtt. És itt nem volt kérdés számomra, hogy ki legyen az operatőr, egy pillanatos volt kérdés, hogy a Nagyan is fogom megkérni, és ő kitalált egy technikát, sőt kitaláltunk ő hozott egy ötletet, hogy tudnánk szépen, okosan és nagyon gyorsan is menni, mert tudtuk, hogy nincs sok időnk. 55 nap volt, azt nagyon ritkán kapjuk meg, de a Tamás megadta nekem, illetve hát mindenki, aki végül is kimondta erre a költségvetésre, hogy ez a film mehet. Én mondtam, hogy nem tudok lemondani, ezzel le tudok mondani olyanról, mint a bál. Mondták, hogy Isten őriz, hát ez egy olyan dolog, amit az emberek szeretnek nézni. Azon túl, hogy egy csomó olyan dolog történik rajta, ami fontos. És akkor mondtam, hogy nem tudok miről lemondani, én tudom, hogy annyi kell. Szerintem az ország legjobb első asszisztense Janicek Lászlón, aki az összes Szabó filmet csinálta velünk, és most velem is, és nagyon jó barátok vagyunk, és el tudott jönni, egy elképesztő munkát végzett az egyeztetésben, mert az a legnehezebb, hogy a színész, aki már jön válasz, hogy azt hogy fogod megszerezni, hogy a tied legyen. Főleg, és ne vigy el a másik film és a színház. Hát ez valami. És azt is megcsinálta, és aztán ő összerakta úgy, hogy végül is mindenki a helyére került, annak ellenére, hogy össze-vissza forgattunk mindent, de még. És csupa olyan ember volt körülöttem, mint ahogy ő is, és csupa ilyen szeretné való embereket én választottam, és lett egy 130 fős tábom, akik mind egytől egyig szeretettel áldott emberek voltak, és azért voltak ott többek között, mert én vagyok, és hogy én választottam ki őket. És ugyanez van a színészeknél, hogy ez a szeretet az úgy van, hogy te választod azokat magad köré, és aztán elkezdenek úgy működni. Éppen ma beszéltem erről valakikkel. Azokkal is szoktam, akik a vállamat hozzák rendbe, a filmről mesélek, és akkor, hogy mitől van ez, hogy ez a szeretet úgy körülöttem kialakult, hogy a Koltaival úgy lehet. És ez attól van, hogy egyrészt te olyan vagy, és ez ugye elkezd szétsugározni. Másik, hogy olyanokat választasz, hogy tudod, hogy benne van. És akkor úgy fog menni az egész film, azzal a szeretettel megy végig, és akkor ott fölmerül, amit kérem, az előbb mondtál, a hit, hogy igenis, szeretet van és hit van. Ez ilyen alapú. Így tanítok egyébként, hogy hinni kell bennem, amit kérdek, vagy mondok, és ez a lényeg, hogy ők elhiggyék nekem, hogy mit mondjak, és én is hiszek abban, hogy ők előre fognak tudni jutni. És közben meg egy ilyen terelgetés folyik, ezt mindig mondom, hogy a tanítás igazán. Az egy terelgetés. Ez olyan, hogy mint a jó pásztor, aki tereli a nyája jó irányba. Ezt az Illéstől tanultam a mesterem. Hogyha meglátod, hogy valakiben van valami szikrányi is, akkor segítened kell terelni őt az útján. Ez az igazi tanítás szerintem. És ugyanez van a forgatáson. Milyen ez a most útnak induló filmes generáció egyébként? Például, akik most ott vannak ember, rengetegféle van, az enyém is nagyon sokféle. Mindjárt diplomafilmnél vagyunk, és ott már meg is lesznek méretve. Eddig is nagyon jól szerepeltek, mikor vetítettünk vizsgafilmeket, de most is próbára leszünk téve. Most egy komolyabb, de 25 perc, nem hosszabb, mint 25 perc, lesznek nagyon komoly történetek, és hát ezeket már rendesen színészekkel, úgyhogy úgy, ahogy kell, és hát azt is próbáltam nekik tanítani mindig, hogy hogyan közlekedjünk egy stábon belül, a stábbal is, de a színészek, ami a legnagyobb kérdés, hogy mész oda egy színészhez, és hogy kérsz valamit. És nem az átkiabálós rendező, hogy majd menjetek a izébe. Nem. Valamit akarsz, és tényleg akarsz, és el akarod érni, oda kell menni. És így, ahogy mi most beszélünk, így kell megbeszélni valaki, sőt ennél közelebbről. Megbeszélni valahogy, ha valamit akar.
És ha úgy tudsz kérni, akkor megkapod. Van ennek egyébként valami sajátos pedagógiai módszertana, vagy eszköztana? Mert ugye Kál Csaba azt mondta, hogy hát azért kérte fel Koltai Lajost, a filmrendező mesterszak osztályvezető tanárának, hogy tanítsa saját magát. Erről ezt kaptam valahol, azt mondta, tanítsd magadat semmivel. És ezzel tanítom, ahogy most beszélek veled. Pontosan így tanítom őket, ugyanezzel a szeretettel, és mindenre figyelmeztetek őket, amin én keresztül mentem. Az igen nagy tapasztalat, mert őrületes, ami velem megtörtént, mint operett, meg rendezőként is. És ez olyan, akikkel dolgoztam a világban, és egy őrületes mennyiségű csoda emberrel dolgoztam. Mindenki más, mindenkihez másképp kell közeledni. De egyet nagyon megtanultam, hogy lehet oda menni, kérni valamit. Elmondok neked az estéből mégiscsak a Meryl Streepről van. Hogy nem bejött a jelenetbe, ott állt a Meryl Streep és a Vanessa Redgrave, két zseni. És megérkezik a házhoz a Meryl Streep aznap reggel. 2 napra volt nekem a Meryl Streep, óriási dolog volt. Ez csodálatosan volt, fölöltöztette a Hollywood legjobb ruhatervezője, akikkel dolgoztam, pontosan Connery filmben. Onnan volt a kapcsolatom. A 90 fölött van még mindig a pályámon. Fel volt úgy, hogy nem lehet jobban. Ráadásul kérte a Meryl, hogy azt mondta, hogy én még nem vagyok elég öreg ez a szerephez. És itt megcsinálhatott egy második sminkest, mert az első sminkese velünk volt a film, hogy innentől föl a nyakától végig itt megcsináltatta ezt a részt, ami látszik a ruhájából, kilátszik, hogy látszódjék, hogy ez egy idősebb test. Ő. Majd amikor megjött, és mondtam, hogy ez az a nap, amikor megérkezik egy taxis, és kiszáll belőle, azzal a korral, ahogy már 50 éve nem látták egymást, ez a Vanessa, aki fekszik az ágyba és búcsúzik az élet. Még egyszer akarja látni, mert az esküvőjén ő énekelt neki, és sose fogja elfelejteni. Egy fantasztikus lehetőség volt ott, az a pici idő, amit együtt töltött. És bejött úgy az első az ajtón, hogy bejön egy házba, ahol nem volt még soha. És ott áll 2 gyerek, az felnőtt gyerekek, akik Vanessa-nak a gyerek. Soha nem látta őket. És ez egy ismerkedés a térrel és az emberekkel, egy kicsit nagyon nehéz ebből valamit csinál. És úgy jött be, hogy ember nem tud bejönni. Úgyhogy első próba után azt mondtam neki, hogy most mit csinálják, ha én vagyok a rendező, oda kell menni. És valamit mondnom kell a Merylnek, és oda mentem, és azt mondtam neki, hogy gyönyörű volt, úgy van, ahogy csinált, de valamit szeretnék kérni. És abban a pici térből és azokból az arcokból kértem egy kis dolgot, azt úgyse tudom most elmondani, meg nem is akar. Egy nagyon kis dolgot kértem, ami tudom, hogy segít neki színészileg, ha akarja használni, akkor van. És azt mondta nekem, és ezt kell megjegyezni, Meryl Streep, hogy értem, amit kérsz, megpróbálom megcsinálni, és köszönöm szépen. Na, ez a Meryl Streep. Ezt kell megtanulnod, hogy eljuss odáig, hogy ezt le tud bonyolítani, hogy elfogadja ilyen közel az arcodat, mikor nem azt mondja, hogy lépjél hátra egyet, hanem meghallgat. Ez a nagy különbség. Csak néhány percünk maradt a beszélgetésből, de hát ígértük azt, hogy azért szót ejtünk filmtervekről, mert ugye a Semmelweis már elkészült, 250 000 látták eddig, jön ezek szerint streaming platformokra is majd. De igen, mi a jövő? Nagyon sok minden gondolkoztam most, mert most mondták, hogy na most van az a pillanat, most kéne neked csinálni. Rögtön most el lehetne indulni. Mondjuk 15 évet nem kellene várni. Mögötted van az erő, meg minden, igen, hogy most jók a csatornák, amiket lehetne használni. Tudom, hogy mindenki kíváncsi rá, én is kíváncsi lennék még magamra, hogy mit, és úgy is gondolkodom, hogy kellene csinálni filmet. De most volt, ami nagyon adódott, hogy lehetne ezt, meg lehetne azt, meg lehetne azt, csak volt nekem egy régebbi tervem, és ezt azért mondom, mert tényleg régi, és egyszer majdnem megvalósult, de aztán meghalt. Viszont született belőle egy forgatókönyv. Ez egy Julie Oringer nevű hölgy, aki a Láthatatlan híd címmel írt egy gyönyörű regényt. Én ezt angolul olvastam véletlenül, annak idején 600 oldal. És kiderült, hogy mindenki magyar benne. És nekem egy mániám volt mindig, hogy a 2 világháború között, ahogy a világ szerte foszlott, és újra összeállt, és lekeresztették egymást az emberek. Pont egy ilyet szerettem mondani, hogy a magyarok, ahogy lekeresztették egymást a történelembe. Így úgy, amúgy is a sorsok ére változtak, odavált. Ezt találkozott azzal, az elvesztette, megjött, benne van a napfény izébe is ez az asztal. Talán emlékszel, ahol állandóan változik az asztal körül ülők emberek, mert a történelem éppen valamit. Úgy gondolja a történelem, hogy éppen másokat rak mindig az asztal köré. Ki, és behozza a szél, az ujja. De csak gondoltam, hogy itt van ez egy gyönyörű, mindenki magyar benne, és egy gyönyörű történet.
és gondoltam, egyszer, és összehozott a sors, a Julie Oringer idejött Magyarországra, mert a Libri kiadták a regényt, sőt megkértek, hogy írjak hozzá ajánlót, mert megtudták, hogy foglalkozom vele. Nagyon ment a regény, nagyon jól van lefordítva. És akkor egyszer csak idejött a Julie Oringer az amerikai nagykövethez felolvasni a regényt. És szóltak nekem, hogy hát itt van, hogy legyek már ott. És belépett a Julie Oringer. És azt mondja, Jézus, Lajos, én nem gondoltam, hogy veled találkozom. Az életben nem gondoltam, hogy téged ez érdekel. Tudod, miért írtam meg ezt a regényt? 2 dolog inspirált. A sorstalanság és a napfény íze. És akkor a körbe zárult. Akkor beváltozott. És akkor, hát aztán mélyebbre mentünk, és odáig eljutottunk, hogy 2 angol írtam belőle egy forgatókönyvet úgy, ahogy én szeretem a regényt, ugyanúgy szeretik, és amit én kértem tőlük, hogy mi legyen ebből a regény. Ez meg van írva. Akkor kész forgatókönyv már van egy joga, nem tudjuk, hogy hova telefonálgatni. Ez tönkrement ez az egész, egyszer meghalt, és most én sem tudom, hogy hol van éppen, vagy hol van, kinél van a jog, mert valahol kell lenni. A Julie-t látom, hogy néha megjelenik, YouTube-on lehet látni, hogy nyilatkozik. Még ez ügyben is érdekes módon, hogy a könyvről van szó, ez egy csodálatos könyv. Na, ezt szeretném megcsinálni. Ezt nagyon. Reméljük, hogy sikerül. Az elmúlt órában Koltai Lajos Kossuth-díjas operatőr, filmrendező, a nemzetművésze volt a vendégünk itt az arénában. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt, én Kocsonya Zoltán voltam. Köszönöm, hogy velünk tartottak. A műsor támogatója a Hold. Nem csak vagyont, kockázatot is kezelünk 1994 óta.